Budapest készen állsz. Halálosabb iramban Unis AMTS 2026. A 20. jubileum. Magyarország legnagyobb autósúlya. Belépőddel egyedi Porsche 911 kabriót is nyerhetsz. Március 13-ától 15-ig Budapest Ungexpo. AMTS.hu. Nagy port vert fel az új Volkswagen Polo, amelyet már 6 millió forint alatt lehet kapni. 6 millió alatt új autó, egy Volkswagen. Csábító az ajánlat, és nem is rossz a kocsi, de ilyenkor óhatatlanul megjelennek a kommentmezőben azok, akik leírják, hogy mit vettek volna ők 6 millió forintért. Nos, mi most átmentünk ezekbe a kommentelőkbe, elhoztunk 3 különböző típust, 3 különböző embernek, és megnézzük, hogy mit vennénk 6 millió forint alatt, aztán a végén majd rájövünk, hogy érdemes ezzel foglalkozni, vagy nem. Engedjétek meg, hogy bemutassam a saját választásomat, hiszen Pityu vagyok, aki szereti a kalandot, a ganaját, a sarat, és nem szereti nagyon kimélni az autóit. Én ezt a Dacia Dustert választottam. Csikó Zsolt! Én meg Zsóti vagyok, aki szeret csapatni, és akarok venni egy-két lóerőt, hogyha lehet. Inkább használom. Ez egy Clio RS. Ez egy Clio RS Kap 200. Hoppá! Szóltam. Én is Zsolti vagyok, de én még mindig hiszek az európai és a német precizitásban, technikában és a Mercedes presztízsében, ezért én egy A-osztályt választottam, az új generációs A-osztály, egyébként harmadik generációs modelljét, egy 1.6-os turbomotorral és magas felszereltséggel. És bár tudjuk, hogy aki új autót akar venni, az sokszor ragaszkodik az újságához, de azt is tudjuk, hogy ilyenkor azért az ember eljátszik a gondolattal, hogy kicsivel 6 millió forint alatt mit lehetne, hogyan lehetne, mindnyájan voltunk már hasonló helyzetben, volt az adott pénz a zsebünkbe, és elindult a vezérhangja. Úgyhogy nézzük meg, hogy valóban érdemes ezzel foglalkozni, vagy nem. Játszunk el a gondolattal, 3 különböző embertípus, 3 különböző autófajta, ez itt a mai zón. Azért választottam ezt a harmadik generációs A-osztályú Mercedes-t, mert azért ez egy Mercedes, hiába a legkisebb volt abban az időben. Ez azért magán hordozza azokat a jegyeket, ami a Mercedesre jellemző volt, például a minőség és a biztonság. Ugye most egy új autóval hasonlítjuk össze így elméletben, és valószínűleg az új autót azért választja valaki, mert hogy megbízható, illetve biztonságos, hiszen már a környezetvédelmi és egyéb szabványoknak megfelel. Ebben az esetben viszont ez egy magasabb felszereltségű autó, ráadásul egy másik kategóriában szereplő autó, mint egy Volkswagen Polo, és hát használt. A használt autónak mindig van egy olyan velejárója, hogy senki nem lát bele, mindig benne van egy kis lutri. Ugye ezt ki tudjuk szűrni, hogyha olyan kereskedésből vásárolunk, ami régóta működik, tudunk beszélni az eladóval, nem egy benzinkúton vesszük át az autót egy privát személytől, és egy picit értünk az autóhoz. Nem kell hozzá tudósnak lenni, inkább így figyelni az apróságokra, mint például erre, hogy ezen gyári ablaktörlő van. Ha gyári ablaktörlő van, azért valószínűleg szervizbe vitték, mert megvehették volna az Osanba is a saját márkás ablaktörlőjüket. Illetőleg, ha megnézzük az autót, meg fogom mutatni, nincs lerugdosva a küszöb, és alapvetően szép az egész belseje, annak ellenére, hogy 220 000 kilométer van. És itt megint egy piros felkiáltójel felugrik, mert 220 000 kilométer van benne egy új autóba, nincs 220 000 kilométer, sőt 0 kilométeres, de ugye egy sokkal drágább luxusautót veszünk át ugyanazért a pénzért. Egyébként ez a modell, látjuk, hogy valaki ilyen plusz spoilereket tett rá, most téli gumi van rajta, és
hátul kihagytak 2 dobot, vagy kivágtak belőle, illetve egy keresztdobot, ezért egy picit hangosabb. Ezek olyan dolgok, hogy vissza lehet alakítani gyárira, de nincs kizárva, hogy valakinek tetszik. A motor egy 1.6-os turbófeltöltő 156 lóerős, 250 Nm-es motor, és szokták szeretni az emberek ezt a motort, mert egy elektronikusan szabályozott nyomaték maximuma van, 1200-as fordulattól egész 4500-ig. Egy mini turbó van benne, nagyon hamar betölt, 156 lóerő, 250 Nm. Ez nem egy nehéz autó, ezt egész jól mozgatja. Tehát ez egy jó motor. Persze fontos, ha ilyenben gondolkodunk használt autónál, hogy nézzük meg, hogy a visszahívásokat megcsinálták-e rajta, mert bizony ennek a modellnek voltak visszahívásai. Ha ezeket megcsinálták, akkor általában nem szokott vele különösebb probléma lenni, csak a szokásos EGR, kipufogógáz visszavezetés, és hát nyilván egy turbomotor azért érzékeny, és érzékeny is volt mindig. Szóval ez a karosszériaforma a Mercedesnek azt a törekvését mutatja, hogy egyre több fiatal emberhez jusson el az autó. Én is fiatal vagyok, ezért választottam ezt, mert a korábbi 2 generációval ezelőtti A-osztály, ez a magas emeletes busz volt, tudjátok melyik, ami borult is, voltak vele problémák. Ez egy teljesen más platformra épülő autó, és el is találták, mert sokkal többet vettek belőle, és sokkal népszerűbb lett, mint a magas első generációs A-osztály. A formának viszont áldozatul esett sok dolog, például a csomagtartó szélesség, ugye fix lámpák, nem ilyen félig felnyíró lámpák, mint általában szokták használni, de a csomagtartó elég keskeny berakni dolgokat, ráadásul a mérete sem túl nagy, úgyhogy azt mondom, hogy csomagtartó méretben pont a már említett akciós Volkswagen Poloval van paritásban, nem egy óriási csomagtartó, mint ahogy az utastere sem óriási, de hát maga az autó sem óriási. Ugye lényeges, hogy megy, meg hogy milyen vele menni, hogy van-e nagy különbség összehasonlítva az említett Poloval, próbáljuk ki. És ne felejtsük el, azért 220 000 kilométert futott használt autóról van szó. A használt autó vásárlásnál egy kicsit pszichológusnak is kell lenni, sőt, inkább pszichológusnak kell lenni, mint autószerelőnek. Például ezen az autón látszik, hogy aki ezt használta, első, illetve második tulaj is, az szerette. Nincs agyonverve, nincs összerugdosva, mindig ki volt takarítva, biztos vagyok benne, meg apróságokat vásárolt hozzá, amivel szépítette, tehát szerették. Ez egyébként a minőségén meg is látszik az autónak, 220 000 kilométer van benne, de szépen gurul, és ugye lehet hallani a sportdob, vagyis hát a dobhiányt hátul. Sportos hangja van, ezen lehet vitatkozni, ez jó, nem jó. Azon már kevésbé lehet vitatkozni, hogy ez a 7-es DCT dupla kuplungos váltó, ez egy egész jó váltásérzetet nyújt, jó vált, ráadásul vannak itt flapnieink, tehát még azzal is váltogathatunk. Ez tipikusan az, hogy az első héten még használja az ember, amikor új az autó, és utána már soha többet, de hát ez ilyen, a lehetőség megvan. A futóműve kemény, de nagyon jól fordul, és jó érzetű a kormány is, tehát ezt jól megcsinálta a Mercedes annak idején, nem véletlenül volt egy óriási ugrás a korábbi magas A-osztály után, amikor ez a fiatalosabb modell megjelent. Ők is így hívták egyébként, és nem titkolt céljuk volt, hogy fiatalokat hozzanak be vásárlónak. A másik dolog az, hogy ez az 1.6-os turbomotor ezzel a pici turbóval, ami nagyon hamar betölt, nagyon jó karaktert ad a motornak, mert lentről elindul, és nem kell állandóan pörgetni. Egyébként van menetvód, vagy üzemmód váltó, economy, sport, meg manuálba válthatunk, de így economyba nagyon jól terheli lentről a motort, nyomatékból lehet autózni, ha meg átteszi az ember sportba, akkor rögtön már visszakapcsolásnál már gázfröccsöt ad, már megy a színház, feldörgördült az függöny, és hát azért tud ez az autó menni, nem nehéz,
250 Nm, 156 lóerő, jó. Fogyasztása is egész normális marad, de most maradjunk az általános minőségénél. Szóval elő az autóra vigyáztak, tehát ezt így meg lehet venni. Viszont a felszereltség közül ugye 3 volt, az Urban, a Style, illetve fordítva a Style, az Urban és az AMG Sport. Ez az AMG Sport, kicsit keményebb a futóműve ezeknek, ez nem biztos, hogy annyira nyerő, és az összes felszereltségi szintről elmondhatjuk, hogy a hátsó ülés az inkább csak kisebb embereknek való, mert esik a tetővonal, szűkül az ablak, nem olyan jó ott ülni, de lehet. 5 ajtós, be lehet ülni, tehát mint lehetőség megvan. A további felszereltségek, illetve hát a vezetés támogató rendszerek, ugye az megspórolta az első tulajdonos, amikor rendelte. Azért mondom, mert akár megrendelhette volna, mert ehhez az autóhoz nagyon sokféle vezetéstámogató rendszert, sávelhagyás figyelmeztetőt, távolságtartó tempomatot, illetőleg vészfékasszisztenst is lehetett volna rendelni, de nem rendeltek hozzá. Így módon, hogyha összehasonlítjuk az elméleti másik új autóválasztásunkkal, a Pólóval, azért a Póló az egy kicsit jobb, mert ott annak ellenére, hogy nagyon nyomott ára van, nagyon sok vezetéstámogató és biztonságot szolgáló dolog benne van. Tehát így módon az egy pont a Póló javára. Másrésztről meg azért ez csak egy jó kis 156 lóerős autó, ami azért tud menni. Jó ezzel autózni. Emlékszem, amikor megjelent, akkor is vezettem, az új modell volt, az is tetszett. Nagy előrelépés volt az emeletes A-osztály után ez az A-osztály. Úgyhogy az A-osztály, mint olyan választásnak egy racionális lenne, esetleg használatban. Ez az autó konkrétan, ez is egy-két dolgot csinálnék meg rajta, például a kipufogót visszatenném, legyen inkább a helyén, legyen gyári, de egyébként ez egy, ahogy szokás mondani, ez egy megvigyázott autó. Nincs is más, mit mondjak róla, nincs szétrúgva, jó, és ezért ez csak egy Mercedes. Na, hiába A-osztály. Én nem bírtam magammal. Szóval így nézegettem a kínálatot, és sajnos, ha nekem 6 millió forint égetné a zsebemet, és vehetnék egy autót, akkor biztos, hogy valami olyat vennék, hogy íze legyen. És fölhívtam a becsületes neppert, hogy figyelj, van-e valami érdekes, ami olyan nagyon érdekes? És mondta, hogy hát most készül a Clio RS-ünk, és még nincs ára. De egészen biztosan, hogy befér 6 millió alá, sőt, valószínűleg 5 millióba is. Erről a Renault Clio RS Capról beszélek. Egy 2011-es autó, a létező legjobb hot hatch, amit valaha készítettek. Tehát a Piston Hatch, ami azért egy referencia, azt mondta, hogy ez az autó a hot hatcheknek a Porsche 911 GT3-asa. Ezt az autót, ezt a Clio RS Capot, ezt rommá használják mindenféle versenyeken. Erre ráteszel egy fél slick gumit, vagy egy teljesen slick gumit, és ezzel rögtön mehetsz a pályára. Tudom, egy 6 milliós Volkswagen Polo, egy 80 lóerős, 1 literes, 6 millió forintos Volkswagen Polo ellenlábasáról beszélünk, és ez egy 2011-es autó, tehát látott már sokat. De figyelj, 150 000 kilométer van benne, majd mesélek arról, hogy körülbelül milyen nehéz fenntartani egy ilyen autót, de ez egy valid alternatíva. Ugyanaz, mint a Polo, ha belegondolsz. Ez is 4 méter hosszú. Ez is 1,2 tonna. 30 kg választja el a kettőt egymástól. Ez is 5 személyes. Ebben is van klíma, ebben is van légzsák, ebben is van minden, ami kell.
csak mellesleg van benne egy motor itt, ami 2 literes, több mint 100 lóerőt tud literje, érted? Több mint 100 lóerőt, ez egy 200 lóerős, 1900 sok köbcentis motor, most fejből nem fogom mondani neked, hogy mennyi, de ez egy dög, ez az autó. Rövid, 6 gangos váltóval, és ugye a kap felszereltség, mert ugye ez nem egy sima Clio RS, hanem egy kap, ez a butított változat, ez az, amit megültettek, aminek 30%-kal keményebb gátlói vannak, aminek sperdifie van, aminek onnan ismered meg, hogy ilyen szürkék a kerekei és pirosak a féknyergei, ezek gyárilag ilyenek. És ez az autó, ez föl van készítve, még annyit vár a Kroninál, hogy kicseréljenek benne egy pillangószelep tömböt, mert egy picit hezitál, de igazából alig érezni rajta, és ezt úgy fogja átadni, hogy ez furra le van szervizelve. Egy csodálatos autó, egy referencia, az összes RS közül 1998-tól 2000 nem tudom 20-ig gyártottak Clio RS-eket, ez volt a legjobb, ez volt a csúcs, az abszolút, ezen nem tudott túllépni a Renault, ennél jobbat soha nem csináltak, ez még kéziváltós, ez minden tud, amit kell. Figyelj, imádom, és szerintem tökéletesen megfelel annak a célnak, hogy bele lehessen ültetni a családot, hogy legyen egy kis csomagtartód, itt hátul van 288 litered, azért az nem kevés, figyelj, ez egy ferdehátú autó, szerintem a Pólónak sincs sokkal nagyobb csomagtartója, és oké, tudom, csak 3 ajtónk van, viszont van szárnyunk. Tudod, hogyha én egy ilyen, hát bár lennék én még egyszer 20 éves, de még 59 évesen is átérzem azt, hogy az ember mikor ott áll a 6 millióval és vehet egy ilyen dögöt, akkor lehet, hogy inkább erre költi el a pénzt. Ja, nem tudok mit mondani róla, ami rossz lenne. Igen, együtt kell élni azzal, hogy kicsit mások a kárpitok. Igen, nyilvánvalóan nincs benne az a sok menettámogatási eszköz, tudod, az ilyen holtérfigyelő, meg a ráfutás figyelő fékezőrendszer, meg nincs benne annyi légzsák, meg egyebek, de amit cserébe ad, az az igazi, hamisítatlan, tényleg hamisítatlan autózás élvezete. Mindezt úgy, hogy nem dög lesz bele abba, hogyha egy ilyen autód van. Nekem egy kicsit baj, hogy ez egy fehér színű autó, én nagyon szeretem, hogyha egy ilyen autó, ami már valahogy úgy kinéz, mert néz rá kerék, néz meg a díszlécek, feketék a tükrök, ugye ezen nem fényezik le, van kis szárnyunk, minden, hogyha ez egy picit színes, hogyha ez egy kék autó lenne, vagy piros lenne, komolyan mondom, mennék haza, és így kapargatnám a garasokat a dobozból, de figyelj, még így is imádom az egészet. Igen, garancia nincs, ez így van. Igen, van benne 150 000 kilométer. Nem tudsz nekem mit mondani, hogy miért ne ezt venném meg. Tehát én, Csikó Zsolt, a lassan öregedő hülye gyerek, biztosan egy ilyen autót választanék magamnak, és biztosan örömmel használnám, finom gázzal, és néha elmennék vele egy-egy pályanapra, néha megkergetném a Pilisben, és én lennék a legboldogabb ember a világon, mert ezek a legklasszabb dolgok, amiket valaha csináltak. Ez bizony, ez egy ikon, e fölé nem tudsz menni, és ennek az autónak, csak mondok még valami érdekeset a Pólóddal szemben, ennek nincs értékvesztése. Ez az autó most mondjuk 5 millió forintért kint lesz a Kroninak a honlapján, és ez bizony 5 millió forint reálértékű magyar pénznél nem lesz már olcsóbb. Beleteszed ezt a pénzt, és kiveszed 5 év múlva, amikor esetleg megunod, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy mikor unod meg, mert hogy ezeket nem szokás olyan könnyen megunni. Persze, tudom, hogy nem új autó, tudom, hogy aki egy 6 milliós autót akar venni garanciával, annak vannak elvárásai, és nem ilyen műanyagok, nem kézzel akarja állítani a tükröket, mint ebben. Ugye az is súly, a tükörállító motor is súly. És igen, hogyha lehajtod a napellenzőt, ebben nincs tükör, és hogyha lehajtod a másikat, abban van tükör, de nincs világítás, nincs fedél. Mindent tudok, igen, és zörögnek a kemény műanyagok. Ez az autó, ez nem pontosan az.
a teljes luxust azt egy darab AC gomb képviseli itt a műszerfalon, de legalább van klímád, érted? Meg egy kis sárga betét a műszerfalon, amiről azért tudod, ez egy különleges autó. Viszont itt van a 6 gangos váltód, olyan Renault-san 6 gang, tehát ez nem egy nagyon pontos váltó, viszont minden más baromi pontos ebben az autóban. Minden más baromi különleges ebben az autóban. Egyrészt a kormánya, tehát így megfogod, és azt mondod, hogy Figyelj, olyan, mint egy ilyen pantográf marógép, ami leköveti a másik mintául szolgáló maró, vagy letapogató berendezésnek a mozgásait. Ez valami elképesztő, hogy így olvas a gondolataidban. Az autó nullát dől, nullát enged, igen kemény a rugózása. A gyerekek azok elviselik, a feleséged vagy a csajod, az meg majd valahogy megszokja, de figyelj, ez egy ilyen célgép, ez egy pályautó. Ez egy pályautó, amit véletlenül kiengedtek a forgalomba. És tudod, mindig az van, hogy 6 millió forintért, vagy mondjuk 5 ér, mint ezt, megveszel egy ilyen 150 000 futott autót, mikor döglik be, milyen lesz fenntartani, jó, ide sokba kerül, jaj, és akkor ugye kis szívűség elviszi az egésznek az örömét. Egy picit hadd nyugtassalak meg, mert vannak nagyon-nagyon megnyugtató dolgok a Renault Clio RS birtoklása kapcsán. Az egyik az, hogy az a motor, ami ennek az autónak az elejében van, az már a Clio Williamsben benne volt. A Williamsben, érted? Az egy olyan kiforrott 2 literes, annyira problémamentes motor, hogy azt nem hiszed el. Tehát ez ilyen Volkswagen turbo dízel szintjén üthető, vágható, szereti azt, hogyha kínzod, nem lesz baja, megkapja a szíjcserét, megkapja az olajcserét, és ez működni fog, ezzel nem lesz probléma. Az egész autó ilyen baromi tartós. Igazából a futómű alkatrészei se esnek szét. A fékje nagyon sokat bír. A váltója sem megy szét. A kuplungját se zabálja túlságosan. Minden olyan, mint hogyha eleve egy ilyen durva igénybevételre tervezték volna. Nagyon merev a kasznia. Ennek a kapnak különösen meg van erősítve a karosszériája. Érzed az egész, hogy nem mocorog. Mondom, ezeknek a speciális sportcélra épített gépeknek nagyon különleges hangulatuk van. Lelépsz arról a dologról, amit az ilyen átlag takonyautók jelentenek. Ezekben minden méter élmény. És igen, meg kell szenvedni miatta, meg kell szenvedni érte, de közben mondok valamit, fordulatszámmérő 7005-nél piros. Ez leírhatatlan, érted, amit egy ilyen csinál. Ha 5-öt gyorsítasz vele valaha az életedben, akkor is élvezni fogod, és akkor is örömmel fogsz rá emlékezni. Úgy tapad az aszfaltba, mint hogyha be lenne ragasztózva. Ez nem ez a világ. Mondom, egy másik dimenzió. A motorja nem megy szét, a váltója nem megy szét, a futóműve nem megy szét, és hogyha mégis, akkor nem olyan drágák hozzá a dolgok. Nézegettem jó külföldi beszerzési forrásokat, mert úgy gyorsabban tudtam összeszedni. Figyelj, ilyen 5-10 euró hozzá az ilyen olajszűrő, meg egyéb. A vezérlése nem kerül többe, mint egy normál autóé. Ezt normális, épeszű pénzből életben tudod tartani jól. És figyelj, amikor már nagyon unod a gyerekek ordibálását, akkor szombat hajnalban fölkelsz, kimész egy pályanapra, visszajössz, és egy hétig ilyen sík az idegrendszered, mert kiautóztad magadat. Figyelj, 150 000 kilométer, oké, látszik rajta egy-két apróbb kopás, itt már lejött a lak itt a kormányról, és fényesedik a kormánya, újra bőröztetni pár ezer forint nem egy tétel. Igen, az ülése, mivel ennek ilyen borzalmasan erősen tartó rekáró ülései vannak, ilyen könnyűvázas, nagyon-nagyon-nagyon masszív és merev ülései vannak, hát bizony, ahogy átbuksz rajta, hát meg kell tanulni a beülési módszert, és itt elkopik egy helyen mindegyik
nem tudod megúszni, 100 000 kilométernél már vékonyodik, vagy lukad a szövet, ez se úszta meg, ennek is itt egy picit lukas a szövete. De különben az autó tök jó. Persze, nagy tapipadot ne várjál, nincsen ilyen navigációs majd veszel magadnak telefontartót, itt van benne az USB-s dugó, oda kötöd, kész, tudod merre mész, nem ezzel kell foglalkozni, nem ettől autó egy autó, hogy van benne tapogatós, új lenyomatgyűjtős, nagy képernyő, meg ilyen lakkozat izék. Fordítsuk meg a dolgot. Gondolj arra, hogy ezek a Cliók nagyon-nagyon-nagyon verve is jó állapotban vannak még mindig. Már 10 éves autók. Mind a mai napig van hozzájuk alkatrész, és lesz is hozzájuk alkatrész, mert annyira népszerűek a pályaautósok közegében, hogy muszáj ellátni őket alkatrésszel. Nem kell tuningolni, így, ahogy kiveszed a dobozból, már élvezetes autó mindegyik. Nem rohadnak, ezek egyáltalán nem különösebben rohadós autók, nagyon szépek szerintem. Ez egy borzasztó cuki karosszéria. Pont annyira van megszélesítve, tudod, ilyen vállai vannak, pont ki van tolva így minden lemeze, hogy legyen egy ilyen mokántartása. Hátul ott van rajta a diffúzor, ami tényleg tart. Figyelj, ez 227-et megy végre ez az autó. Azért az nem kevés. 6-9 alatt van 100-on, de néztem angol méréseket, és ezekkel nem ritkán ilyen 6.3-akat, 6.4-eket mérnek, ami azért már rendes sportautónyi gyorsulás. És ez a szívómotor, figyelj, ez volt az utolsó nagy szívómotoros Clio. Ez önmagában, hogyha egy förtelmes futóművel, förtelmes fékrendszerrel lenne egy ilyen motor egy autóban, ennyi kilóval, azt mondom, hogy csak a motor miatt vegyed meg, hogy egyszer az életedben autózzál egy jót. Ezek a Clio RS-ek, Twingo RS-ek, Megane RS-ek, ezek mind mércék voltak a maguk kategóriájában. Tényleg, amit igazán figyelembe kell venned egy ilyen autó használatánál, az a gumifogyás, mert örökké föl fogod zabáltatni a gumikat, az a megnövekedett benzinfogyasztás, mert nem fogod kibírni, hogy ne menjél gyorsan, meg hát a gyarapodó pontok a jogosítványodban, mert nem fogod megúszni, érted? Nincs az az Isten, hogy te ezzel az autóval lassan hajtsál. Igen, nem egy szelíd, nem egy ilyen kedves könyvelőnek való autó, az biztos. Nem egy félős feleségnek, nem hányos gyerekeknek való autó. Ez a vagány fiatal családnak szóló gép. Viszont egy vagány fiatal család szerintem elpazarolja az életét, hogyha nem egy ilyenbe ül bele, hanem valami unalmas, garanciális. Tudom, jó az, klassz az, fontos a nyugalom, de emberek, ez az autó, ez tudja, ez az álmaidat tudja, ez azt tudja, amit nagyon nehéz ma már pénzért megvenni, az autózás, az igazi autózás utolsó cseppjeit megkapod vele. És szerintem én elmondtam mindent, amit erről kellett tudni. Nem hinném, hogy nagyon védenem kéne egy Clio RS, 200 RS kapott bárkinek. Ezzel le is parkolom, és átadom a szót. Ennyi a történet. A Kárpáti Defender. Figyelj! Én úgy gondolom, hogy annak, aki mindenes autót keres, és úgy gondolja, hogy többet óhajt egy pólónál, bár az új, ez meg nem. Én azt mondanám, hogy egy őszinte választás lehet a használt Dacia Duster második generációja. Egyszerűen 60 kevés ezer kilométerrel, 2020-as, 1 forinttal vagyunk 6 millió alatt. Szerintem azért ez még lehet masszírozni. Frissen külföldről behozott, 1.5 DCI, 110 lóerő, összkerék, kéziváltó. Tulajdonképpen, ha egy üstvág autót keresel, akkor ez egy jó megoldás lehet. Konkrétan egy ilyet használtam egy évig,
Figyelj Frank, mert ez Frank van most a kamera mögött, jött a bukkanó, nem hogy elvettem a gázt, ráléptem a gázra. Minden benne van, ami kell, nincs benne semmi, amire semmi szükség, tárcsafékünk van elő, dobfékünk van hátul, 110 lovas K9K szériás, az ugye Mercedes OM608, azt hiszem, ha jól emlékszem, 1.5-ös DCI 110 lóerővel. Próbáltam utána nézni, volt rá 2 visszahívás a Dusterre, az egyik a indítógombját volt, másik meg valamelyik oldallégzsák miatt. Többről nem tudok hivatalosan. A legnagyobb problémája az eltömödő DPF szűrő, és ugye elektronikai gondok, de mondom, 60 kevés ezer kilométer DPF-et meg jó ki kell kormolni. Én azért kedvelem, nem mondom, hogy nem dobogtatja meg a szívem a Clio RS, mert nyilván egy nagyon jó dolog, hát a Mercit azt már kevésbé élném magamnak, de ismerve magamat, meg a hazai úthálózatot, gyerekek, kérdés nélkül, csak ez. Ugye amikor kijött a második generáció, sokat javítottak rajta az elődjéhez képest, ez már abból is egy 2020-as, ugye 18-ban jött ki. Hoppá, hallottátok? Innen is szeretném köszönteni minden elektromos kilincses, kódkártyás, telefonos történet kiagyalóit. Ez hívják úgy immáron 20 éve, hogy a Renault-féle kódkártya, kulcskártya, megnyomod, kinyílik, becsukod, igen, közelmész, megfogod a kilincset. Tap, ki is nyitotta. Meg se kell nyomni, elég, ha zsebedben van. Figyelj, eljövünk egy kicsit. Becsukódott. Wow! Ez egy Dacia 2020-ból. Közeljövök. Kinyílik. Eljövök. Becsukódik. A kutya, mit tudtak ezek a románok? Mi? Ugye? Volvo ES90, meg a többi. Mik voltak ezek, Frank? Leap motorok, meg a többiek. Ezek hihetetlen. Van jelentős hasmagasságunk, van egy összkerékhajtásunk. A Duster már úgy gondolom bizonyított tény, hogy ha presztízs keresel, ha csillogást keresel, akkor ne ebbe üljél. Csak a megalázást fogod kapni, az ostoba és primitív románozást, meg a többit. Mindenki más, akinek meg kell egy autó, ami nagyjából mindenre jó, és nem kell sziszegve bemenni vele a dzsindzsába, azoknak itt van a Duster. Ugye ez egy jobban felszerelt pérlány, már Android autós fejegységgel, összkerékhajtással, 411 liter a csomagtartója, ugye, az összkerékhajtás miatt, és hát látjuk, hogy ilyen komoly problémák vannak vele, minthogy, nézd meg, ezt most megjavítom neked, kopasz, a becsületes neppernek, mert otthon is javítható, kiakadt a kis bumszli a lyukon, és ezt tudod, hogy lehet javítani, Frank? Ugye átdugod rajta, kötsz rajta még egy csomót, és akkor soha többet nem fog átjönni. Ez a Dacia trükk, ezt úgy hívják. Nem kell visszavinni visszahívásra, van benne indexkár, vannak benne fizikai gombok. There I fixed it, ugye? Kalaptartó, két oldalról lecsukható, így vágod bele, érted, a féldisznót, gond nélkül. Van egy nagyon-nagyon jó, könnyen slagolható betétünk itt, csomagtérbetét. A pótkerék már bent van, ugye? Teljes értékű pótkerék. Teszem hozzá halkan. Nem, a Dusterbe ez a jó, hogy nem kell ez a finomkodós bakodás vele. Nem azt mondom, hogy tudatosan verjük szét az autónkat, de amikor használsz egy autót, és valóban használod arra, amire való, akkor nem fogsz ilyeneken gondolkodni, hogy jaj, teszek még ide egy szőnyeget, meg 3 pokrócot, mert most be akarom rakni ezt a láncférjét, az mi lesz, ha csúszkál? Mert leszarod, az autó van, érted, nem te vagy az autóért. És ezt a Duster tudja. Vonóhorog, amúgy Nagy-Britanniában a Wattcar tesztjén ez lett a Towing Car of the Year, mert ilyet is kiosztanak, az év vontató járműve. Vonóhorog, hasmagasság, összkerékhajtás, fényezetlen elemek, 5 személynek, tetőcsomagtartó. Lehet ezen röhögni, én is jártam ilyennel egy évig, nem esett le a fejemről a korona. Én úgy gondolom, hogy a Dacia Duster az már bizonyított. Fú, még a belsét meg sem mutattam. Full luxury. Látod, nyit csuk. Nincs gond, nem kell érinteni a kipott kártyát.
1.5 DCI, kicsivel 62 000 km fölött járunk, azért ebben még van élet, ennek még van jövője, ennek a konkrét példánynak is. Mondom még egyszer, DPF szűrő problémák, nyilván a városi használattól, de gázteleszkópok. Szerelhető, a végtelenségig ismeri mindenki, ez a Renault, Nissan, kicsit Mercedes hozzájárulással készült 1.5-ös DCI motort, nyomatékos, el lehet vele utazni, hatalmas nagy lentkerék van rajta, úgyhogy lelépsz a kuplungról, mindjárt indul az autó. Nincsenek rébuszok, nem tartogat bombasztikus meglepetéseket, vagy óriás csalódásokat. El kell fogadni, hogy egy Dacia-ba ülsz, amúgy meg szerintem ez egy jó kocsi. Hát egy gond azért van vele, mert büdös, mint a dög belül. De ilyen minden Dacia-nak ilyen ázott kutyaszaga van, ennek is. De ez kellő mennyiségű illatosítóval lehet kompenzálni. Akkor röffentsük a Kárpátok kobráját, pont ilyen, egy évig használtam, gyerekek, higgyétek el, tudom mit beszélek. Ó, megvan az ázott kutyaszag. Ugye hidegen nem szabad ütni ezt a DC-t se, de amúgy meg olyan rövidre van áttételezve a váltó, hogy így az első, nem az egész váltó, az első 3 fokozat, hogy azért lehet vele menni. Ugye a hasmagasság, meg az elállnak puha rugózás azért kimozogja itt a magyarországi úthibákat, hát nyilván körrekordot nem ezzel fogunk dönteni, de én úgy gondolom, hogy azért nem kell félteni a Dustert, tényleg nem az a finomkodós autó, de hát ezt mindnyájan tudjuk. Ez sima, ez csak megy. Szóval ez már ugye a színes központi kijelzős történet, 6 gangos kéziváltóval, amúgy aránylag normálisan tartható a fogyasztása, ilyen 6 liter körül eljár már az ember vele, még így összkerékhajtással is, középen ugye megtaláljátok a forgókapcsolót, van benne oldallégzsák, van benne tempomat, sebességlimiter, 4 elektromos ablak, elektromos tükrök, klíma természetes, azért ez egy 2020-as autó, basszus, már 6 év eltelt azóta, de hát 62.351 kilométer. Jó, hát nyilván a belső anyaghasználat az nem közelíti meg a Mercedes-ét, vagy hát bármelyik Prestige modellét, de azért én örömmel konstatáltam a gumiszőnyeget, aminek télen, főleg ebben a latyakos időben az ember azért nagyon tud örülni, és azért el lehet vele fordulni, még ezeken a gumikon is, probléma nélkül. Nem kell rinyálni. Persze, ez egy Dacia, és ha akarjuk, akkor ezt lehet pejoratívan is mondani, éllel a hangunkba, de hát ezt sokan visszasírják a DCI Dustert, ugye a mostaniból már nincsen. Dobunk egy balindexet, így van. Kuplungra érdemes odafigyelni, hogyha nagyon rugdossuk meg, bután váltunk, akkor azért is el tud fogyni, de amúgy így különösebben javítható, minden van hozzá, értenek hozzá. Ennek már az ülése se olyan, bár hogyha hosszabb lenne az ülőlap, annak én mindenképpen örülnék, szóval aki esetleg magasabb vagy nagyobb darab, az mindenképpen azért üljön bele, mert gyenge pontja ez az ülés, meg hát ugye a DPF. Most terepre azért nem viszem, voltunk már vele eleget terepen, tudjuk nagyon jó, hogy mire képes, egészen potens autó, pláne 4 jó gumival, de amire a hétköznapi embernek kell, meg amire használja, arra tökéletesen megfelel, és azt tudni fogja, mert azért elég sok helyen elmegy, ott is, ahol mások már nem. A szélzaja 130 fölött azért megjön, de azt azért kényelmesen tudja tartani, nincsen vele probléma. Hát igen, a kormányt azt inkább az ember csak úgy ritkán nyúlna hozzá, mert nem az az anyag, amit szívesen fogdosna. Műszerfal az meg kemény kopogós, zakson, ez az autó újkorában se volt drága, de azt azért hozzáteszem, hogy használtan is most már megkérik azért az árát, mert mindennek megkérik az árát, ami valamilyen szinten bizonyított, és a Duster ez egy ilyen autó.
Nyilván lehet mellette mást is tartani, amivel lehet jobban villantani, de nem véletlen a Dacia sikere szerte Európába, meg szerte a világba. Egy őszinte történet. Automata állásban úgy nyilván önmagától kapcsolja hozzá a hátsó kereket, ha bezárod a központi differenciál művet, akkor pedig azért elég komoly helyeken is el tudsz vele menni. Nem a legszebb hangú az 1.5 DCI, viszont a fogyasztása az nagyon-nagyon kedvező. Szerintem ez illik legjobban ehhez az autóhoz. És hát kikerülő manőver, hogy le kell menni kicsit, meg szarok az utak. Olcsó fenntartani, mert nem tankolsz bele sokat. Ugye nem drága se az olajcsere, se semmilyen kötelező karbantartási dolog, illetve az abroncsok se eszik le a gatyádat, hogyha kell rávenni 4 gumit. Hát presztízsáz nincs, de rengeteg a használt autó most a piacon. Nagyon-nagyon sok a használt autós cég. Mindig érdemes olyat választani, és ezt sokan írnak nekem, sokaknak elmondom, ami leellenőrizhető, lekérdezhető, igazolt a futás teljesítménye, vagy, mert ugye nem a kilométert veszünk, hanem állapotot, vagy a szerviz története. Vannak, akik megbecsülik a Daciát is, akik elhordják rendszeresen szervizbe. Törődnek vele, foglalkoznak vele, mert munkaeszközként használják, közlekedési eszközként használják, mégpedig egy olyan közlekedési eszközként, ami nem jön zavarba akkor se, hogyha sáros lett a földút, vagy akkor se, hogyha ott ahol más már elhagyja a lökhárítóját, a Duster az még vígan átdöcög. Olyan óriási nagy panasz problémák nincsenek, amúgy nagyon sok helyen nagyon jól végzett a megbízhatósági tesztekben. Az angolok nagyon szeretik, ott azt hiszem a 27 autóból a 4. lett konkrétan a Duster, és benne van mázia minimum, ami kell. Biztonságilag is. Klíma. Android autó. Szerintem a végén abban mindnyájan megegyezhetünk, hogy aki új autót akar venni, akinek fontos a sok gari, meg az, hogy ropogós, friss kocsiba üljön, az nem fog gondolkodni használt autón, mert ez a legmagasabb prioritása. Viszont az, aki mondjuk többet akar a pénzért, vagy mást akar, vagy az álmait kergeti, az mindenképpen jó jár, ha vesz egy jó karban lévő használt autót, egy olyan kereskedőtől mondjuk, aki nem fog felszámolni a telephelyét másnapra, aztán tipizni a Malibura. Például a becsületes neppernek a telefonszáma 20 éve ugyanaz. Mondjuk az igaz. Hát ezt a telepet meg most húzta föl, szerintem ő sehova nem megy innen még 20 évig. Úgyhogy ez talán a legjobb tanulsága végére. Jó gondoljátok át, nézzétek meg, én úgy gondolom, hogy a Volkswagen Polo 6 millió forint alatt valamivel egyáltalán nem egy rossz választás. És az se lesz egy rossz választás, ha feliratkozol a csatornánkra, a YouTube-on, követsz minket Facebookon, TikTokon, Instagramon, mert jövünk még vissza, aztán ki tudja, a világ melyik sarkából jelentkezünk be, meg hányan ülnek benne, igaz? És lájkoljatok minket. Igen, kövessetek minket, menjünk mindenfelé. You know, brother. Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!